quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que el llanto solo junte nuestros cuerpos. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento, hasta que el llanto solo junte nuestros cuerpos. Muy lento. Más tarde vamos a enloquecer, y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se nota que me quieres comer, por eso sé que vamos. Ahol most vagyunk, ez egy elég nagy értékű villa. Igen. Ugye? Milyen összegről beszélünk? Most ennek az eladási ára 3,4 millió euró, Aha. de ennek az a története, ha elmondhatom, hogy Hogyne? megpróbáltuk egy pár hónappal ezelőtt értékesíteni ezt a villát. Látszik majd a felújítandó villának a régi fotói. 1,2 millióért árultuk, mivel nagyon jó helyen van, Andalúzia szívében, gyönyörű kilátással a La Concha hegyre, amit már említettünk, és közel mindenhez sétatávolsága. De sajnos nem sikerült, eladjuk ezt a villát 1,2 millióért, ezért a tulajdonost meggyőztük, hogy fektessen be még tovább, és hozzunk olyan formára ezt a villát, amilyen formában el is lehet adni, ami a mai igényeknek megfelel. Körülbelül ez a színvilág, amit itt látunk, padlófűtés, fürdőszobákban, légkondicionáló, hatalmas nyírászárók, sok-sok fény, új konyhagépek, új bútorok, és elköltöttünk rá 550 000 eurót. A bútorcsomag, amit itt láttok, ez körülbelül 60 000 euró az egész villában. Tehát számolhatunk úgy, hogy ha akkor eladta volna, de nem adta 1,2 millióért, meg ráköltöttünk 600 000 eurót, az 1,8 millió. Ellenben, ha most mi 3,4-ért kínáljuk, és biztos lesz benne egy kis alkú is, azért ki lehet gyorsan számolni, hogy ez a kuwaiti tulajdonos rendkívül jól fog járni. Aha. És nagyon sok ilyen hasonló projektet tudok még. Be kell vallanom sajnos, hogy 100 000 euróval, mint már említettük, nem lehet ilyen bizniszeket csinálni, hogy az ember duplázzon, vagy nagy profitot hozzon, hanem valóban ez a lélektani 1 millió euró vagy a fölötti összeghatároknál lehet igazi pénzeket csinálni. Tehát 3,4 millió euróba kerül ez az ingatlan. Mi az, amit lehet venni 3,4 millió euróért? Ugye itt van hatalmas terek, rengeteg szoba. Hány szoba van? 5 szoba, 5 fürdő. 5 hálószoba, mindegyikhez fürdőszoba. Igen. És hatalmas terek, van lent továbbá egy iroda, van egy biliárdterem, egy moziszoba. Aha. Úgyhogy a teljes kényelmet szolgálja kint medence, kert, úgyhogy talán még egy jacuzzit lehetne felrakni valamelyik teraszra, és akkor full lenne a teljes kényelem. Még olyan kérdésem van, ami érdekes, hogy azt mondod, hogy a tulaj ezt 1,2 millióért akart eladni, és hogy ez egy lepukkant valami volt. De lakható? Értem, de ugye régebbiek már az. Igen, régebbi stílusú volt. És tehát ő ezt azért vette, hogy továbbadja konkrétan, vagy ő ezt használta is ebben? Használta, ebben lakott. Tehát ő egy darabig ezt használta, és akkor most felújítás után egy ekkora értéknövekmény van. Igen. Oké, hát nyilván azért, mert ugye értékes a környék, és viszonylag véges a kínálat. Igen. Amiről nem beszéltünk, és a szakmai körökben érdekes lehet, az a jutalék kérdése. És ez hogy működik itt? Itt Spanyolországban 5% jutalékot íratunk alá általában a tulajdonosokkal, és mivel körülbelül több mint 1000 ügynökség és több mint 5000 ügynök dolgozik, persze itt bele kell kalkulálni azokat, és csak egyetlen egy ingatlanja vagy kettő, és a tulajdonossal jóban van, ő is magát ingatlan irodának vagy ügynöknek nevezi. Az eladások nagyon nagy százaléka, több mint 90%-a minimum 2 vagy 3 ügynökségen keresztül történik, tehát ezt a jutalékot, ezt az 5%-ot az esetek legnagyobb többségében el kell osztani. De hát legalább működik a piac, úgyhogy az ilyen újépítésű villák esetében mi megfelelő módon szeretnénk ösztönözni a együttműködő partnereket, és ezt az ösztönzést úgy szoktuk, hogy mi már alapból 4% jutalékot kínálunk föl a teljes jutalékból, ezáltal nem helyezi hátrányba ezt a villát az ajánlott ingatlanok sorában az együttműködő partnerünk, hanem igenis ajánlani fogja, hiszen nagyon jól kereshet vele. Tehát azt mondod, hogy ti az együttműködő partnernek, aki a vevőt hozza nektek, 4% jutalékot tudtok ebből az összegből felajánlani. Igen. Igen. Pontosan azért, mert ez a mi projektünk, és hogyha ezt gyorsan kiszámoljuk fejben, ez 136 000 euró
Csak a vevő oldali jutalék. Igen, csak annak az ügynökségnek. Oké, hát akkor ingatlanos kollégák, hajrá, 1,3 millió forint. 1,3 milliárd forintos vevőt, ha esetleg tudtok, akit ez érdekel, akkor ne tartsátok magatokban. Oké, menjünk tovább. Lo que mañana voy a desayunar contigo. Sin límites nos vamos a vivir el borde. De la locura pa' hacer esta noche algo inolvidable. Hay un océano en tus caderas y yo me pierdo con la marea. Déjame ser tu náufrago. Mueve tu cuerpo, que eso es lo que yo más quiero ver. No dejes de bailar, déjate llevar, que te ves muy bien, bebé. Mueve tu cuerpo, enséñame lo que quieres hacer. Que tu movimiento me está prendiendo, es que te ves muy bien, bebé. Azt hiszem, azt megállapíthatjuk, hogy ennek a helynek zseniális hangulata van. A bulik, a tengerpart, a lányok, a tengerparti partik. Azt gondolom, hogy Ervin is egyetért azzal, hogy tehát te is jól érezted magad, ugye? Hadd mutassam be nektek Egri Ervint, aki az operatőrünk. Sziasztok! Egyébként azt is el kell azért mondjam, hogy ugye erről beszéltünk, hogy ha az ember ezt egy turistás verzióba akarja megoldani, akkor azért a világpénze nem elég. Igen. Mert el kell mondjam, hogy életem legdrágább sörét sikerült elfogyasztanom itt Puerto Los Banos a tengerparton, ami egy kis sör 8 euró, és éppen arról beszélgettünk, hogy egyébként 50 centért veszek egy kis sört a Mercadónába, a taxival 6 euró, amire hazajutok, tehát igazából akkor 6,5 euró ittam egy sört, bár ha vissza is kell jönni, az már nem jó, mert akkor az 12, de ha ketten ittunk sört, akkor már megéri. Na, szóval hülyeséget félretéve, mi az a dolog, ami miatt a magyarok Costa del Solt választják befektetésnek, lakhatásra, bármi miatt? Ez tényleg nagyon népszerű Costa del Sol már a 90-es évek óta. Azt gondolom, hogy az időjárás az első helyen foglal helyet, hiszen 300 napot süt a nap, és a legjobb mikroklimája Marbellának van Európán belül. Aztán második pontként kiemelném a fantasztikus egészségügyi ellátórendszert, hiszen itt az elmúlt pár évtizedben a spanyol kormány nagyon sok pénzt költött mind az állami, mind a magánegészségügyi rendszerre. Harmadrészt nagyon sokan azért választják ezt úti célul, vagy lakóhelyként, mert az iskolák nagyon-nagyon magas színvonalúak. Angol, spanyol, kétnyelvű oktatás folyik, de van német nyelvű iskola is, svéd, szinte minden nyelven van francia nyelvű iskola is. Tehát azok, akik szeretnék a gyerekeiket úgy előkészíteni a felsőoktatású intézményekre, akkor itt tökéletesen megtehetik. Mi az, ami tanácsolnál azoknak a honfitársainak, akik úgy gondolják, hogy megindulnának ebbe az irányba? Hát azt gondolom, hogy mindenképpen kell lenni a kedves honfitársainknak elegendő tartalékuknak, hogy ahhoz, hogy ide ebbe az új életbe belevágjanak, hiszen ez a lakhatás miatt jön. A lakhatás nem nyaralónak használnak. Igen, az mindenképpen. Úgyhogy ezt jó tanácsként tudnám mondani, meg hogy tájékozódjanak hiteles forrásból. Nagyon sok kókler van a piacon, akik próbálják behálózni a honfitársainkat, és óvatosan. Oké. Mi a legnagyobb hiba, amit elkövetnek a magyarok? Hát egyrészt sokan, akik nekivágnak pénz nélkül, hogy az említettem, és ez gyakori. A másik gyakori hiba, hogyha már eldöntötték, hogy vásárolnak, akkor a úgynevezett magyar reflexből azt gondolják, hogy itt lehet alkudozni, de a valóságban ez így nem ilyen. Főleg az utóbbi pár évben ezt meghazudtolta a piac, ugyanis nem lehet, hogy ha valami 300 000 euróba kerül, akkor van olyan spanyol, aki megkérdezi, hogy miért bemész a Corte Inglésbe, mennyibe kerül a nadrág, 40 euró, mennyit fizetsz, 40 eurót, na látod azt, hogy azért kerül 300 000 euróba ez a lakás. Úgyhogy, és a rossz hír, hogy mikor erre azt mondja a kedves honfitársunk, jó, akkor ne adjon rá, ugye? De nem így lesz, mert a következő 1-2 napban vagy hétben már el is lesz adva. És ugye, amit elfelejtenek rendszerint a magyarok, hogy itt nem magyar pénztárcával kell versenyezni, hanem dánnal, meg norvéggal, meg orosszal, meg belga, angollal, meg belgával, ami ugye nem biztos, hogy ugyanannyira vastag, mint mondjuk egy magyar pénztárca. Tehát ami mondjuk egy magyarnak soknak tűnik, azt mondjuk egy belga lehet, hogy kicsapja egy mellényzsebből. Igen. Na,
Még egy fontos kérdés, ami eszembe jutott, hogy nem beszéltünk a várható költségekről, adókról, illetékről, stb. Erről egy pár szót még beszéljünk. Aki ingatlant vásárol itt Spanyolországban, számolnia kell, maradjunk ennél a példánál a 300 000 eurós ingatlannál, plusz 7% névreírási illetékkel, 7%, amihez közjegyző, ügyvéd és egyéb költségek, de összesen még 1-2% jön hozzá. Tehát azt gondolom, hogy 10% alatt lesz az a költség, amivel számolni kell, ezért senki ne számolja ki fillérre pont azt az összeget, amit szeretne elkölteni lakásra, hanem ha 300 000 euróért szeretne vásárolni, akkor igenis számoljon 330 000 euró elegendő tőkével, hiszen ezt a vásárlás után 60 napon belül be kell fizetnie az adóhivatalnak. Oké. Hogyha eladásra kerül a sor, tehát nagy Isten valaki már olyan stádiumban van, hogy megvette, használta, élvezte, majd eladná, akkor ott ilyen adóval kell számolni. Ez is egy fontos különbség, hogy itt nincs elévülés, és hogyha valaki 20 évvel ezelőtt vásárolt egy ingatlant, és most adja el, akkor a 20 évvel ezelőtti ár és a mostani eladási ár közötti különbség, inflációval mérsékelt különbség után adót kell fizetnie, egy nyereségadót. És ezt a 21%-ot, ezt a nyereségadót meg kell fizetnie mindenképpen. 21%, tehát ugye szoktuk hasonlítgatni Magyarországon ennyi az áfa, meg ennyi az adó, meg stb. Most ebben az esetben akkor tulajdonképpen az illeték és a fizetendő adó is magasabb. Az élet viszont, ha az ember okosan csinálja, akkor olcsó. Igen. Hát ha nem 8 euróra veszed. Hát jó, de hát ugye nem úr, aki nem herdál, ugye ezt is ki kell próbálni, meg legalább sztorizhatok róla. Igen. Egy utolsó kérdésként, hogyha egy mondatba össze kéne foglalni, miért jó Marbellán, Costa del Solon élni, akkor mit mondaná? Hát azt gondolom, hogy a képek magukért beszélnek, Az biztos. és ezt csak annyival illusztrálnám, hogy minőségi élet. Oké. Zsolt, nagyon köszönjük ezt a néhány napot. Köszönöm. Nagyon jó utat nektek. Köszönjük. Várlak benneteket vissza. Úgy legyen.